Hogy érzi magát, és mire gondol jelenleg az a személy, akire te most gondolsz? Fény és árnyék tarót, zen tarót, és lehet, hogy még szerelmi, illetve cigánykártyát is fogok hozni. Majd meglátjuk, hogy mit mutatnak az égiek ezzel kapcsolatban számomra. Ne felejtsétek el, hogy ez egy kollektív üzenet, kollektív az olvasás. Nem szól és nem rezonál mindenkivel, nem helyettesíti a te privát, személyes elemzésedet. Időtlen az olvasás és a csatornázott üzenet. Akkor lehet benne számodra információ, hogyha rád talál. Privát elemzést szeretnétek, akkor a videóban vagy a leírásban szereplő telefonszámon tudjátok velem felvenni a kapcsolatot. Taróból első körben ezt a 3 fő energiát kaptuk, és fogok még majd érzésre húzni is, még ha úgy érzem, hogy kell. Mutatom nektek közben a fő energiákat. Nincs beszűkítve az olvasás, jó? Nézheted egyedülállóként, 2-es, 3-as kapcsolatba, vagy ha vársz vissza valakit, akár akkor is. Én azt érzem, hogy ez a személy jelenleg egy fájdalmas időszakon van túl, illetve van benne, és nagyon feketén látja jelenleg a világot. Nagyon-nagyon sokat agyal, és nagyon-nagyon sötét és fájdalmas gondolatai vannak. Itt ez a személy megbánt valamit, illetve jelenleg bán valamit. Lehet, hogy ellened követett el szóban, vagy bármilyen más formában valamit, vagy tett olyan valamit, amivel ő téged megbántott, megsértett, nem tisztelt. Ez nagy valószínűséggel egy kapcsolattal, vagy a kettőtök kapcsolatával van összefüggésben. Viszont én azt is érzem itt, hogy sokan vagytok, akik olyan személyre gondoltok, akinek van jelenleg egy felvállalt kapcsolata, vagy egy családi kapcsolata. Lehet, hogy gyerekek is vannak ott, vagy elköteleződött másféle formában, úton, módon, de van valamilyen családi kötöttsége. És sokatoknál ez a személy azt bánhatja jelenleg, és az fáj neki, hogy ő ebben a kötöttségben, hogy ebben egy családi vagy felvállalt kapcsolatban van. Aminek okán sokatokra az lesz igaz, hogy ez a személy ez miatt nem tudta, vagy nem tudja felvállalni a kettőtök kapcsolatát. És majd úgy, ahogy veled fog rezonálni az a csatornázott üzenet. Most nagyon-nagyon sok lapot kell húzzak, úgy érzem. Nézzük, hogy érzi még magát ez a személy. Torony. Van, akinek az lesz igaz, hogy ennek a személynek jelenleg éppen összeomlik az élete, akár több életterülete is, vagy jelenleg szó szerint állhat a bál abban a kapcsolatban, amiben ő benne van. Ha anyagi érdekeltségből van benne, akkor az omlott össze, ha érzelmi érdekeltségei vannak ott, és kötöttségei, akkor az.
de akár több életterülete is összeomolhatott ennek a személynek. Viszont itt nagyon-nagyon sötéten és nagyon-nagyon feketén látja ez a személy a világot jelenleg. Én azt érzem, hogy ő most nem tudja, merre menjen tovább. Holott valójában nagyon is tisztában van ez a személy azzal. És gondolkozik is azon, hogy egy új kezdet az, ami elhozhatná a kettőtök kapcsolatában úgymond az áttörést, a változást. Én azt is érzem itt, és azt az üzenetet is kapom, hogy ennek a személynek már talán lehet, hogy több esélyt is adtál, több lehetőséget is adtál. Lehet, hogy többször kezdtétek már újra ezt a kapcsolatot, és ő ezt elrontotta. Nem tudott, vagy nem akart vele élni, vagy egész egyszerűen csak nem tudta azt a minőséget hozni, adni, mint amire te vágysz. És megint csak egy nagy arkánum az ördög. Tehát rettentően sok a negatív gondolata. Ugyanakkor én azt is érzem itt, hogy ő neki nem csak a saját gondolatai azok, amik negatívak, hanem van esetlegesen egy külső hatás, befolyásolás rá. Ez a személy engedhet az életébe valamit, valakit, aki negatív hatással van rá, lehet, hogy manipulálja, lehet, hogy zsarolja, lehet, hogy mágiázza. Sokatoknál igaz lehet, hogy valamilyen mágiát tettek erre a személyre, de lehetnek ebben a személyben olyan jellegű negatív minták, sémák is, amivel ő saját magát blokkolja, még akkor is, hogyha ezt ő nem tudja, hogy adott esetben a kapcsolatát blokkolja veled, még akkor is, hogyha ezt nem tudja. Lehetséges, hogy ti, akár mindketten, de ő biztos, hogy valahol próbál hatással lenni az új kezdetre, lehet, hogy jelenleg gondolati síkon tart még sokatoknál, viszont itt lesz olyan, aki hamarosan cselekedni is fog annak érdekében, hogy ez az új kezdet megvalósulhasson. Lehet, hogy mind a ketten manifestáljátok egymást, ő biztos, hogy próbál manifestálni téged az életében. Nagyon-nagyon tüzes és égető ez a probléma. Itt ennek a személynek az összeomlást illetően válaszút elé is kerülhetett. Lehet, hogy a családi vagy a felvállalt kapcsolatában válaszút elé állították őt, és jelenleg nem tudja, hogy merre menjen. Nagyon-nagyon sokat gondol ő a múltra. Valahol szeretne és próbál ez a személy tanulni a múltbéli történésekből és a hibákból, illetve sokatoknál most jön rá arra, hogy merre is kellett volna neki mennie, és nem jó irányba ment. Biztos, hogy elbaltázott ez a személy lehetőséget, te adtál neki lehetőséget. És ő azzal nem élt, nem tudott élni, elbaltázta, és már megint csak ugye a gondolatok. Hosszú idő, míg ő kijut a saját gondolatainak, és a saját sémáinak a börtönéből, én úgy érzem. Lehet, hogy elutasítja a segítséget, lehet, hogy fel sem ismeri, hogy segítségre van szüksége. És bár ez egy hosszabb folyamat ennél a személynél, de egyfajta megvilágosodás és világosabb gondolatok az, ahová ő el fog igazán
tudni jutni. Előtte át kell menjen egy belső átalakuláson. Ki kellene zárnia a külvilágot, a körülményeket, a negatív hatásokat, személyeket az ő életéből. És valójában szüksége lenne arra, hogy magába tudjon tisztábban nézni, látni, hogy meg tudjon történni ez a változás a fejében. Lehet, hogy sokatoknál ez egy földjegyű személy, vagy lehetséges, hogy valahol a naphold aszcendensében van földjegy ennek a személynek, jó? Sokat gondolkozik azon, hogy vajon meg tudja ő nyerni ezt a csatát, szeretné ő megnyerni ezt a csatát. Szeretné ő ebből az egész helyzetből úgy kijönni, hogy eléri azt a bizonyos vágyott álmot az életében. És megint csak többszörösen jön vissza, hogy több út, több opció is van az ő életében. Hajlamos lehet ő túl gondolni a dolgokat. És a túlgondolása következtében esetlegesen cselekvés szintjén nem megfelelően, vagy egyáltalán nem működik, vagy nem jól tud működni. De szeretné megtalálni azt a bizonyos utat, keresi azt a bizonyos jó utat, hogy valójában merre is kellene neki tovább mennie annak érdekében, hogy meg tudja valósítani a céljait és a vágyait ez a személy. Megnézem nektek Zen taróból, és előtte még meg is nézem a Fény és Árnyék taróból. Itt Pakli alját. Lehet, hogy sokatoknak ez egy 3-as többes kapcsolat is. Ugyanakkor itt együttműködést is lehet látni. Ez a személy, akire most jelenleg gondolsz, fog keresni a jövőben a tisztánlátás eljövetele után, a belső munka után, a felismerései után egy együttműködést veled, lehet, hogy felkeres, megkeres, hogy segíts neki valamiben, vagy megpróbál téged az új terveibe, vagy egyáltalán a terveibe beavatni ez a személy. Mivel itt az ördög, és nagyon-nagyon sokszor visszajön itt a gondolat, a belső vívódás, örlődés, ezért én szeretnék ránézni az ő tudatalattiában futó működésekre is. Megkeverjük a kártyát, és fogok húzni belőle. Nézzük. A mester kártyája érkezett. Ez most itt azt mutatja meg, egyrészt megerősít abban, hogy el fog jönni a megvilágosodás az ő életében, még ha sokára is, de ki fognak tisztulni a gondolatai, és ki fognak tisztulni az érzései. Ugyanakkor én itt azt is érzem, hogy ez a személy önmagán kívül túlságosan is kötődik, vagy bízhat valakiben, akit ő maga elé helyez. Ez bármilyen emberi kapcsolataiban megjelenhet ennek a személynek. Jó?
a teremtő szeretne teremteni, ez biztos, mint ahogy itt is láttuk, keresi az utat, keresi a megoldást, ugyanakkor főként ezzel a két kártyával én azt érzem, hogy ő nincsen abban a bizonyos középpontjában, ő nincsen abban a minőségében, aki jól irányítaná jelenleg az életét. Lehet, hogy nem ismerte fel még a saját felelősségét. Lehetséges, hogy nem lát rá jól önmagára. Nem dolgozott magán. De ezek elkerülhetetlen minőségek az ő életében, amit előbb vagy utóbb, de meg kell tegyem, bele kell álljon az erejébe. Az eddigi életútja alapján tanultakat működtetni, és lehozni fizikális szintekre is. Lehetséges, hogy ő egy álomvilágban élhet, egy elképzelt világban, és lehet, hogy van benne olyan minőség és tudás, amivel ő meg tudná változtatni az életét, de még nem ismerte fel, hogy ő a saját életének a mestere, ő a saját életének a teremtője. Ő még valahol kívül keresi a megoldást jelenleg az életében. És akkor most nézzük meg cigánykártyából, hogy jelenleg, most itt kérni fogok az égiektől, nem húzni, hogyan érez irántad ez a személy. Milyen érzések vannak benne konkrétan irántad. És már egy lap repült is, az utazás lapja érkezett először, ide teszem addig, hogy lássátok ti is. Fogok kérni 3 fő energiát a cigánykártyából, megnézzük majd a pakli alját is, jó? És fogok kérni hozzá magyarázatokat is. Féltékenység, betegség, pakli alján itt a látogatás, tehát sokatoknál van többes kapcsolat, lehet, hogy te vagy az a fél, aki ugyan nem felvállalt kapcsolat, de majd értsd úgy, ahogy rezonál. Lehet, hogy most nagy közöttetek egyébként a távolság ezzel a személlyel, lehet ez akár érzelmi, kommunikációs vagy fizikális is. Az biztos, hogy vágyik a veled való találkozásra, kapcsolódásra. Fizikai szinteken is vannak ezzel kapcsolatban gondolatai, vágyai. Viszont itt egyértelműen azt mutatja a kártya, hogy ez a személy nagyon-nagyon féltékeny, nagyon-nagyon fél attól, hogy ő elveszít téged, és szó szerint ebbe bele van már betegedve. Lehet, hogy vannak egyébként ennek fizikai tünetei is nála, de lelkileg biztos. A gondolatkártyáját kaptuk. Gondolkozhat ez a személy azon, hogy csökkentse ezt a távolságot vele. Akár érzelmi, akár fizikai, akár kommunikációs, nagyon-nagyon sokat gondolkozik a miképp és a hogyanon, mint ahogy már láttuk is, ajándéklapja. Nagyon értékes vagy ennek a személynek, nagyon fontos vagy ennek a személynek. Ő ezt egyre inkább tudja, és egyre inkább felismeri magában, és pontosan ezért is félő annyira, hogy bárki más is jöhet, vagy jöhetne a te életedbe, és ennek a gondolatát sem tudja ő elviselni. Így van.
szomorúság. Lehet, hogy te fordítottál hátat ennek a személynek, vagy ő neked. Megint csak egy főenergiaként. Ő most jelenleg egy nagyon hideg-rideg távolságtartó energiában van. Próbálja mutatni, tartani magát, próbálja azt kiközvetíteni a külvilág felé, hogy ő jól van, ő rendben van, ő stabil, ő határozott, ő erős, de belül nagyon is össze van omolva ez a személy. Amikor eszébe jutsz neki, akkor úgy gondol rád, hogy te egy kincs vagy az ő életében. Nagyon-nagyon értékes kincs, amit ő még egyszer nem fog megtalálni. Nem tudja, hogy vajon te gondolsz-e rá. De valahol a szíve mélyén érzi ez a személy, hogy téged is megvisel. Az a távolság, ami jelenleg kettőtök között lehet, jelentsen ez bármit, jó? Mert valakinél itt fizikálisan van távolság kettőtök között, van, akinél érzelmi eltávolodás van. Van, ahol a kommunikációban, van, ahol mind a több területen van távolság, érzelmi szakadás kettőtök között, és majd úgy, ahogy veled rezonál, hiszen ez egy kollektív csatornázott üzenet. Én azt látom, hogy többetekre az lesz igaz, hogy te vagy az, aki hátat fordított, aki megállította ezt a fajta dinamikát, ami zajlik a háttérben, főleg akkor, hogyha többes kapcsolatról van szó. Te lehettél az, aki azt mondta, hogy itt a pont, és kész. De ez nem mindenkinél van így, van, ahol ő fordított neked hátat. Minden esetre egy hatalmas megbánás van ebben a személyben. Bánja, hogy nem élt a lehetőséggel. Bánja, hogy nem élt ezzel az ajándékkal, amit veled, illetve tőled kapott meg, borzalmasan erős, negatív gondolatai, érzései vannak, hogy elveszít téged akár örökre. Ha számodra esetlegesen bejön, vagy bejönne itt a közeljövőben, vagy a jövőben az életedbe bárki, számára az egy gyásznap lesz. Az a nap lesz, amikor ő padlót fog fogni. De nagyon. Szó szerint bele fog betegedni, és bele fog őrülni ebbe a gondolatba, ebbe a tudatba, ebbe az érzésbe. Szeretné ezt elkerülni. Szeretné, hogy ez ne történjen meg. Szeretne magáénak tudni ez a személy téged. Jelenleg ő egy erős útkeresésben van, és megoldást próbál keresni, találni magában a hozzád vezető úthoz, illetve az útra. Még nem tisztultak ki a gondolatai, még nem látja tisztán önmagát sem, a helyzetet sem, az egészet sem, még nem teljes benne a felismerés, hogy ő mit és hol rontott el, mit kellett volna másképp csináljon. Jelenleg azt érzem és azt gondolom, hogy ő még csak kapizsgálja a dolgokat. De meg fog benne születni ez a bizonyos felismerés, és próbálja manifestálni ezt a bizonyos új kezdetet veled. Sokatoknál pont ezért fog egyébként megindulni ez a személy, a félelmei miatt, hogy elveszít téged. Hogy neked jön más, lesz más az életedben.
és ő ezt nem tudja elfogadni. Se gondolati, se lelki, se mentális, se semmilyenféle szempontból. Ez fogja őt igazán ösztökélni arra bizonyos cselekvő energetikára, hogy tegyen és meginduljon feléd újra. Ez lesz neki az a bizonyos hajtóerő, az a bizonyos mozgatórugó, ami megadja neki a löketet, hogy összeszedje magát végre, és beleálljon az életébe, beleálljon abba a szívbéli kapcsolatba, abba az életbe, amire ő valójában a szíve mélyén vágyik. Én remélem, hogy tudtam számotokra segíteni. Írjátok meg, hogy rezonált veletek. Idén fogok indítani több tanfolyamot is, többek között cigánykártya tanfolyamra és tarot kártya tanfolyamra is tudtok jelentkezni. Hamarosan pedig indul az angyal kommunikációs tanfolyam is. Ezek online elvégezhető tanfolyamok, megfelelő létszám esetén indulunk, jelentkezni nálam tudsz, és a befizetéssel válik véglegessé a jelentkezésed. Ezen kívül is lesz még inga tanfolyam, spirituális válasz terápia tanfolyam, reiki tanfolyamot idén nem tudom, hogy fogok tudni beilleszteni az időmbe, de nagy valószínűséggel lesz reiki 1-es, 2-es, és mester fokozat is. Ha úgy érzed, akkor várlak benneteket szeretettel. Írjátok meg, hogy rezonált veletek ez a csatornázott üzenet. Legyen csodás napotok. Sziasztok!